Sziasztok! Ez itt az első videónk, és ez egy kihívás videó lesz, amiben ketchupot, cukrot, sót, delikádos sót, mustát és vizet fogunk összekeverni az egyik barátommal, aki már is jön. Ugye itt van cukor, sós delikád, ketchup, mustár, víz, és ugye a porrak, amit össze fogjuk keverni. Remélem tetszeni fog nektek. És akkor jöjjön, kedves kollega. Itt is lenne. Sziasztok! Akkor kezdjük. Én vagyok Simon Zsolt. Kezd akkor, te kezdte. Itt van, tessék, és Jó lesz. válasz. Nem segítség, köcsögém. Mustár és sós delikádot fog összekeverni és megkóstolni. Vagyis Sós delikát. mustár és Mustár. Igen, mustár. Jó, hol vagyok már? Te is kóstolod. Én azt nem. Nem, bő, de Sanyi. De sós delikát. De. Ó, lesz a kicsi veszekedés történt. Igen, Lacinak, ők pedig Zsoltnak. De ne mozdulj ki. Jött egy kis pánc. Víz is kell hozzá. Ó, összekeverni. Ó, már félek előre. Na, jó étvágyat. Te is kóstolod, gyerek? Én azt nem, azt te kóstolod, azért van külön pohár. Meg tesz bele egy kis erős pistát, és akkor nézzék meg. Na, szlagdag. Látják, nagyon puszta, és ezt fogja megenni. Mustár és sós delikád és víz keveréke. Meg fogjuk kóstolni. Ránat. Akkor jó életbe. Finom? Milyen az? Valójában. A nagyon jó ízkeverék. Na most én jövök. Nekem legyen mustár, ketchupot nem szeretem. Legyen cukor. Na, azt most csináltam én. Mustár és cukor csináltam, nem, te sós delikádot Nem, csináltál. ezt, meg ezt. De most te ezzel kevered egy kicsit. Jó, mustár és só. Meg víz. Meg víz. Ó, nekem víz nem kell. Én erős vagyok, én megcsinálom a A víz az nem arra kell, hogy folyéskódjam legyen. Na még 2 kanál sót rakunk bele. Összekeverni. Teszünk még bele sót, meg egy kis cukrot is. Nagyon most ez is. Nagyon szép. És akkor meg is kóstolnom. Úgy látszik finom. Nagyon finom. Na, Fú, de sós. Istenem, nagyon sós. de az leves mondta, lehet is. Nagyon sós.